Akkor folytassuk. Nézzük, hogy... vagy hogyan megyünk tovább. Ezért volt jó a Stellar Blade-del játszani, mert megtanultunk perizni. Még a végén elkezdem majd a Sekirot is. Oké. Menjünk most kézzel? Tehát, igen. Tehát, hogyha belehajítjuk valakibe a bárdot, akkor utána puszta kezes támadás sebzése megnő. Sejtadri, ez most egy mini szingularitást okozott. Tehát írt el egy offot, hogy elnézést kéri, hogy offoz. Menjünk ezzel, kíváncsi vagyok. Ó, erre pont beadja ezeket a fagyott szemeket. Igen, neki folyton elnézést. Oké, elnézést. Sejtadri, szólunk, hogyha nagyon valami olyat csinálsz, amit nem kéne, bár nem szoktál. Oké. Hát akkor, ha már hajgáljuk a bárdot, akkor lehet, hogy ezt kéne. Memory of Vanaheim now. Brother, I beg you not to remember the exploding plants. Brother. You say you're not a forest. You remember being elsewhere when Helios took your place. Aye. Guess I didn't mention that while we were plummeting, but yes. I was in a forest, much like that in my youth. Back on my old body too. It was a bit dreamlike, to be honest. Do you wish to return there? I can't say I don't. I'm concerned, but I'm more than curious. Guess my memories are fair game in here as well. Don't suppose they'll just stick to the pleasant ones, will they? Unlikely. Jó. Itt zárva van minden. Keressünk ládákat, amit ki tudunk nyitni. Újra játszhatnánk a God of War-okat? Hát. Először a backtrack-eket kéne, vagy mi a backtrack? Backlogot kéne. Na, mi van itt?
Oké, hát a Bifrost elleni az nem rossz. Aha, és ez megint bárdos ölés. Ah, de ez nincs elég echo. Meg kifejleszthetnénk ezt a... Hát... Vagy csak hagyjuk, aztán még gyűjtögetünk. Ja. Régebbieket? Hát... Akár... Már mondjuk... De az nyitva van? Ja, csak nem tudtunk ott fönt átmenni. Nem, ott van lezárva, ja. Okay. Jó, hát akkor két ajtó van. Menjünk mondjuk erre. Igen, igen, jön majd az Avatar game-je. Már rajta van a listán, csak még... Na, akkor fejsze. Brother! Jó, ez nem fog így menni. Veszünk majd csak, ugye most voltak megjelenések, meg stream se volt elég. Mondjuk most megint lesz majd szünet. Valószínű januárba. Bár azt majd még kitaláljuk, hogy mikor, meg hogy. Ezt most nem látom. Oké, és na. Look, brother, I don't apologize for wanting to have someone who can be everything to us. She deserves the best. Then why should she not deserve the smartest man alive? Sometimes I think you've come too far, brother. Did I overstep? No, no, Titus. I appreciate your point. If I was so right, then why am I so angry at myself?
Na, most már van. Úgyis most olyan fegyver van, olyan eszközök vannak nálunk, hogy dobáljuk a bárdot. Jó, más még nem tudunk fejleszteni. Igen, egy kis HP jó jönne, megmondom. Elvileg úgy rémlik, hogy itt van valahol. Jó, ezek is le vannak zárva. Azt nem kérem, hogy még idén menni fog a avatar, de jövő év elején mindenképpen. Ahhoz még nincs felszerelésünk, az kell egy csomó nyersanyag még, amíg nincsen. Azért jó ez a penge, mert ezzel lehet így sepregetni. Stopsoros, megbeszéljük majd, hogy mikor lesz. Lehet, hogy valamilyen szombati vagy vasárnapi nap, még lehet, hogy napközben is majd meglátjuk. Rég volt már egy napközben is a stream. Aztán lehet, hogy két ünnep közt, hát könnyebb lehet, hogy most nem tudok hazamenni. Mert hogy valószínű pont akkor kell a vízumra még várnom. Ugye még a szerződésem nem jött meg, tehát még a vízum jelentkezése tudtam beküldeni, nyilván. Az a játékhoz kérni fog a sör? Casual day drinking. Hát amúgy hétvégén, meg mondjuk két ünnep közt, az ugye hétvége végig. Jó, kövi ajtó. Valószínű pont bent lesz a vízum jelentkezésem karácsonykor, és ugye addig nem hagyhatom el a UK-t. Hát igen, Sétadri, ez is elszomorít egy kicsit.
Ilyet se sokszor csinálok. Adok a védelemre. Na, keresünk. Vízhangot. Hát ha volna valahol láda. Vagy köcsög. Hát itt nincs sehol. Szomorú. Nem van. Hát igen, most ugye a stream ilyen szempontból akkor mehet, mert ugye két ünnep közt, tehát abban a két hétben gyakorlatilag úgy csinálok semmit. Dolgozni nem fogok. Hát max lehet napközben így, ha nagyon elkap az iklet, mert cikket kell írnom, aztán azzal mondjuk azért lehet haladni. De amúgy lehet streamelni. Tehát most mit fogok csinálni? Cikket írok, edzőterembe megyek, streamelek. De ja, a izét ezt sajnálom a... Nincs oldallimit. Szoftvercikket írok. Igazából az a lényeg, hogy bemutatja a szoftvert. Nos, így Sherlock. Meg van hozzá, meg lesz benne hát 3 vagy 4 ilyen kis tutorial, hogy hogyan kell használni bizonyos use case-eknél. Nagyjából. A 200 echo, nagyon jó. A heal. Szóval igazából nem hosszú, nem módszertan, mert szoft tetszik. Tehát nem kell, hogy hosszú legyen. De azért meg kell írni, meg ki kell fejteni, meg megmagyarázni, hogy mi hogy történik, meg mi hogy működik. Szóval azért lesz benne tartalom, de nem... Nem lesz különösebben hosszú. Na, és akkor jön most a... Valhalla kiválasztottja, ugye? Az a neve. Na, azt mondja, hogy... Sparta Raging Maxon van, a Harping nem. És a fejszéhez van special move. Oké. Okay.
That's a new threat. Jó, hogy ez a Spartán. Oké. Mindent értek. I believe your target's on the battlefield there. Chariots attack! Volt nálunk. Akkor csak vettünk. It's quite a new power Valhalla's conjured for you. That sword isn't something full of terrible memories, I hope. What do you think? Valamire úgy emlékeztem, hogy nem vettünk újraélesztőkövet. Na mindegy, mégiscsak vettünk, és most el is használtuk. Hát így lucky volt, igen. Jó, mondjuk HP-nk az gyakorlatilag semmi nincs. Bármi egyéb... nincs. Good! The route to the higher area ought to be open now. Körbenézünk. Szerintem itt továbbra se lesz semmi. Hát nem tudom, nagyon sok esélyt nem látok erre a bosszfájtra. Ládában? Milyen ládában? Mentünk mellette, de hát oda nem tudtunk bemenni szerintem. Hát... várjátok. Szerintem ezt most benyomjuk. Legyen egy kis resistance. Most is Bifrostos volt a... visszamegyek, megnézzük. De szerintem le volt zárva még. Hát ez egy láda, de ide nem tud bemenni. Ja. Oké. Ide nem tudunk bemenni. Majd gondolom megnyílnak, és akkor így menet közben egy csomó loadoutot föl lehet szedni. Hát nincs sok HP-nk, de
megpróbáljuk. Az igen. Semmi baj, legyünk újra. Kratos, I've been waiting to have a word with you. We are secret. She is resting, healing. What she did for you two in there, that should not have happened. It's bad enough you're risking your own lives, but it isn't just you paying the price. This is exactly what I was worried about. Freya, what do you wish? That I quit? Sigrun believed I should see this through, that Valhalla can help. Yes, she does. I just want you to be careful. I need her. And I need you too. No more bending the rules in there. All right? All right. Az asszony megmondta. Bármi egyéb? Akkor megyünk. I can't help but fight kingdom. You only broke Valhalla's rules to save me. I wouldn't have let you if I'd known Sigrun would suffer for it. Sigrun has no such regret. This is for you. Do you feel adaptability sharpening your skills, amplifying your power? I'd like to tell you a story that I think will help you along your path. Early in my life, before I was a Valkyrie, I was a healer in a small village. My father trained me in the use of herbs and natural remedies. To him, coming from a long line of herbal healers, that was the only true medicine. But visiting the city, I saw healers who used magic. Only magic, to treat their patients. I'd seen it work, and work wonders. I tried to tell my father, but he said mage healing was against his philosophy, a dangerous shortcut that violated tradition. Being a good daughter, I respected his convictions. But that all changed when he took ill. That's a good place to stop for now. When you're further along on your journey, I'll share the next part of my story. Jó, van egy új skin. Égvilágon semmi ízlésem nincs, úgyhogy valami nagyon ronda dolgot összerakunk most. Tulajdonképpen ez pink. Learning is a lifelong journey, no mere destination. Take that to heart. Na, hát most ez a skin néz ki jobban, vagy a Stellar Blade skinnek? El lehet dönteni. Hú, amúgy már most... Hát, ez látod, ebben teljes mértékben igazad van. Ha nem lennék ilyen béna, akkor már rég meg lenne a második boss is. Szóval... Ja. Nyomom a New Game Plus-t a Stellar Blade-be, és hát nem tudom, van már vagy 80 skinem. Úgyhogy mindenképp újra kell játszanunk. Meg most unlockoltam már a Nier Automata skineket is, azok is nagyon jók.
Úgyhogy ja, újra játsszuk majd mindenképp, de sima New Game lesz és Hard fokozaton, és majd PC-n. Mert hogy jön a PC port, és akkor mindenképp azon megnéznénk. Hát addigra már meg tudom venni az új gépet. Szerintem nem vásárolunk. Gyűjteni kéne még ezt a mesterpecsétet. Fontos lenne, hogy ne veszítsük el, amikor kapunk, tehát így. Már végül is azt most... Nem is emlékszem, hogy elveszítjük-e. Mert ugye az Echo-t elveszítjük, az oké, de az nem is érdekes. Na. Mert volt a Siege-be is Nier Automata skin. Mondjuk Siege-et nem néztem már vagy 3 éve szerintem. Jó, hát nézzük a lányzsát. Nézzük. Lányzsával sose voltam valami jó. De itt az idő. Begyakorolni. Ránézek majd arra a Siege-es Nier Automata skin-re. Jó, nem olyan rossz ez. Hát igen, a Nier Automatában azért nem nagyon van olyan skin, ami eltakar minden bőrfelületet. Mondjuk... Igen, azt is végig kéne játszani, azt is végig fogjuk játszani. Az a helyzet, muszáj, mert muszáj. Nagyon jó játék az is. Oh, I still can't bear the thought of Sigrun having damaged herself to save us. Or having damaged her connection to Valhalla, which she doubtless say was worse. Will there be consequences beyond her injuries? I don't suppose I can be sure of that either way. But I'm certainly going to begin worrying about it now. Thank you kindly. Hát sejtad, hogy én aláírnám, megmondom őszintén. Hm?
90 évesen elkezdjük a Star Citizen. A frissen megjelent Star Citizen. Oké. Na, mit tegyünk be? Hát fejlesszük esetleg ezt. Vagy az avatárt? Okay. Jó. Na nézzük. Van egy ilyen ajtó. Tudnám... Bárcsak emlékezni, hogy ezek a szimbólumok még... nem tudom megnézni. Call of Duty Black Ops 97. Ja, 9XCVI 97. Ja. Jó, tipli. Megnézem. Hát igen. Jó, hát én értem. Értem, hogy miért. Értem, hogy az R6-ban miért ilyen, meg értem, hogy a Stellar Blade, de miért olyan. Más a két játéknak a jellege. De igen, a Ubisoft okkal van bajba. Nem csak feltétlenül emiatt, de igen. Hatalmas hatótáv. Úristen, very big. Whatever. Itt még nem voltunk. Is it worth what it'll cost you? I wonder.
Hát nézzük meg. Hát annyira nem érte meg. Esnek kicsi a hitboxa. Hát... igen. Jó, hát na, más jellegű a játék. Ja, várjál, mert most nézem, hogy... nem a max dühöngésből vett vissza, hanem csak levett a dühöngésből. Tehát az vissza lehet, visszatöltődik majd. Akkor azért nem olyan rossz biznisz. Eddig rendben vagyunk. De az élesztőköves az fixen megvan most, nem? Tehát azt nem kell minden egyes alkalommal megvenni, hanem az ilyenkor akár minden trájnál újra termelődik. Legalábbis én úgy értem. Szóval úgy tudod fejleszteni, hogy több élesztőköved van egy ránra. De majd kiderül, feltételezem, ki fog derülni. Körbe. De szerintem továbbra sincs semmi nyitva. Nem tudom, hogy ezek mikor nyílnak ki, illetve hogy észre fogom-e venni, hogy kinyílt. Hát igen, az érdemes figyelmet szentelni rá. De az is biztos, hogy... azért... másra is lehet, tehát a, mit tudom én, damage-re, meg HP-ra. Hát most nézzük meg ezt a HP-sat. Nem vásárolt. Basszalak.
Ezt használtuk volna. Na mindegy. Hát sok HP-nk elment megint. Így akkor oké. Okay. Jó, és akkor elvileg megvan az új élesztőkövünk is. Oké. Aránylag jól ment. Van itt egy heal, szóval ez a run ez bíztató. Megnézzük, hogy mi van itt. Momentumváltás, az nagyon fontos. Nem érzem ezt a bárdot, vagy mi... Lángyát.
up should be clear now, whenever you're ready. Na. Föl kéne fejlődni. Hülye egy szó erre, hogy lándzsa? Mert minek neveznéd? A birodalomváltás? Hát igen. Mennyi HP-nk van? Hát töltsük fel, mindegy, úgyis boss jön. Maxom van. Hát akkor mehet így. Nem is tudom, mi történt, megmondom őszintén. De nem baj, mert meghalt, szóval. Dr. Eki, igen. Ó, oh, köszi. Itt a végén ráküldtük a holnapi napot is. Relikvia töltetek, de még ilyen nyelvtörőnek is remek lenne. Oké. A megrázás jól hangzik. De ismerős ez az aréna. Itt... lehet, hogy csak nagyon hasonlít, de mintha valamelyik részben lett volna egy valk. Valamelyik részben, hát csak az elsőben volt. Amint... Na, értitek. De lehet, hogy csak hasonlít. Jó. Remek. Ó, és akkor pont... We must keep the primordial realms up here on the top shelf. Szóval pont itt a fejem mögött látszódik ez a feltöltődés dolog, mutatom. Tehát amit tudunk nyomni. Itt látjátok jobb alul. Ez a L1 kör, amit most vettünk föl. El is rejtem. Oké. Okay. Um.
ez remek. Oké. De most mi fog történni? Most nem értem. Hogy vagyunk? HP nagyon lent van. Oké. Jó, hogy ez csak egyszer lehet venni. Amúgy ez ugyanazok a helyszínek, mint a Ragnarök. Tehát ugyanazok a Svartalfheim, meg mit tudom én, tehát ez mind-mind ugyanaz, csak amint hogy a világok ugyanazok, csak nyilván a mapok kisebbek. Tehát úgymond a birodalmak ugyanazok, csak azokon belül egy-egy helyszín. Nem tudom most hova megyünk. Hát ez remek. DLC-re épített arénák, igen, csak ugyanazokba a birodalmakba. We're up by those statues now. Judges, did you say? Perhaps the higher planes of Valhalla correspond to the deepest reaches of your memory. What? Oh, jó, oké. Tudom. Itt voltunk, csak akkor nem Mimire voltunk, hanem azzal a... Herakles, vagy Hector, vagy... Helios. Napisten, igen. Hello, me again. If I must carry you, make yourself useful. Say what you see in battle. Aye, aye, asshole. Yes, yes, pick something and let's go. De ezt nem is bírom kinyitni. Nincs annyi echo. Itt már ilyen görög kapjuk vannak.
Hát lehet, hogy a HP kéne. Ki mag... Nincs meg hozzá még az eszközünk. Hát heal kell. Kevés a HP-nk. De én most... Na mindegy, megnézzük mi lesz, nem tudom. Nem visszamegyünk? Vagy hova megyünk? They locked you out. Három. Guess we better poke around the old neighborhood. See what sort of acquaintances are looking to reconnect. Hát ez remek. Hogy mi? Az ellenfelek erőssége növekszik, hogy az időmérőből eltelik egy szín. És hol vannak? Floating eyeball tentacles? No, no to this! This one looks easy. If easy is what you're all about. I spy the one you need to slay! Köszi a csírcserit, Adri. A moderate challenge here. More challenge, more loot, and all. Did you need any primitive armed ruffians? Ruthless as ever, Kratos. Only getting harder as you delay, Kratos. We're on fire! That's a nice change of pace! Yeah.
friendly reminder. Your foes are getting stronger the longer you fiddle around. Hát, na jó, de értem, hogy időre megy. Vagy nem tudom, merre kell menni. Még tényleg egyet kombosabb. Tudok még tovább menni. Nem tudom, hogy hol a harmadik kiválasztott. Vagy arra lehet, hogy arra tovább. Aha. Itt lesz. Valhalla? Seems purpose, but alright. Those warriors. Should be clear. Nem bonyolítottam most túl. Ütöttem a baltával, mint egy hülye. És még mindig megy az idő. Akkor most már bosshoz megyünk? Hát...
here! Mi a... Nincs hi a mi? Incoming back here! Left flank. When I'm not there to watch your back. Well. Valhalla has an offering. Hát remek. Good. To be adaptable is to master the unexpected. I'll tell you more of my story now, if you care to hear it. Continue. If you remember, my father had fallen ill. It was bad. An illness unknown to us. I offered to fetch the mage healer from the city, but my father refused. He insisted herbs were the only way to help him. You can guess what happened next. He was gone before the spring. I was devastated. In time, I grew to hate my father's philosophy and dedicated myself to healing through magic. It was a blind rejection of an entire field. Because I believed it failed my father. Because I blamed his death on his faith. The truth is, I traded one limiting perspective for another, but I wasn't ready to see that yet. That's a good place to stop for now. Okay. Na, mondjuk kaptunk egy csomó cuccot. Szóval... Nem veszett el minden. Egyet értek. Give the playing field just a little tilt, eh? Van két isteni győzelmünk, az a boss fightból. Várjatok már egy percet. Bocsi, csak... Nyitottam egy ablakot. Van egy csomó lélekpecsét. Hát nyomjuk be ezt. Nem is ez permafejlesztés, szóval... Előbb-utóbb úgyis meg lenne. Ezek annyira nem érdekesek szerintem. Más meg most nem tudunk csinálni. Jó, másik nem jön a helyzet. Életerő... Ah, akkor a mesterpecséteket nem veszítjük el. Ez jó info amúgy. De akkor mit veszítünk el? Na mindegy. Vagy a mesterpecsétet most kaptuk. Aether. A játékot. Hát igen, azt elveszítjük. Ja. You lost the game. Még jó, hogy nem azt írják ki, hogy delete the game. Bár ez nem a csíp.
Ez se rossz, csak sokba kerül. Nem tudom, nyomjunk-e valamit. Ezt fejlesztjük egy kicsit. Hílas sose árt. Ó, és akkor itt lehet. Hát... Fejlesztünk. Van most. Úgyhogy lehet. Oké. Use this to become a more total warrior. Imagine it. I hear you like stories. I got one for you. Continue. I wasn't born with the privilege of some of my sisters in arms. I wasn't bred for greatness. I was just the daughter of some poor innkeeper. Matter of fact, I wasn't even his. He just raised me after somebody left me there. I didn't have much going for me. But I had one thing. I wasn't afraid of anyone. If somebody was asking for a punch in the face, I never thought twice. Brought a heap of trouble on myself that way, it's true. But I sure learned how to fight. Enough for now. I'll pick that up later. Azt mondja, nem arra születtem, hogy nagyszerű legyek. Jó, olyan fura fordítás. Biztos jó, nem kötözködök, csak nagyon furán hangzik. Viszont ezt a rage-et visszatesszük, mert ez nem tetszik. Igen, minden támadás egy kicsi gyógyulás jelent. Ez valahogy nekem jobban, jobban tetszik. Szerintem menjünk a pengével, hogyha kapunk olyan opciót. Jó, a penge jobban fekszik, mert ilyen, kicsit ilyen AOE damage.
Mondjuk... A damage amúgy is visszaállítja most az életerőt. Tehát a másikat kellett volna. Mindegy. Tehát ha beviszünk egy ütést a rage közbe, akkor az visszatölti a HP-t. Na mindegy. Did Valhalla return you to your forest last time? Aye, brother. And this time I wasn't alone. Were you attacked? No, far from it. Apparently my Valhalla isn't the stuff of constant combat at all. The memories of mine it draws on are more interpersonal. To wit, I found myself reliving old times with my former crew of fairy folk. Cobweb, mustard seed, the whole pack of ne'er-do-wells. Such warm greetings for their old ringleader, like nary a day had passed. Sounds pleasant. Rather was, to be honest. I remain suspicious, but if this process is doing something for you, I remain open to seeing what it has in mind for me. Okay. No. Már megy a dűne? Hol a f***ba vagy? Rá akarok majd nézni a sorozatra. Kíváncsi vagyok, hogy milyen. Csipkebogyó hibiszkusz tea. Az jól hangzik. Ránézek majd Nevermind okvetlenül, csak most nincs így benn... Hát azt nem mondhatom, hogy éppen nincs HBO, melyik nincs HBO, ugye? Azt mondom, hogy éppen nincsen Sky előfizetésem. Igaz, még a Debrecen Egyetem VPN-t használom néha most is, de... Pont neked sincs? Vagy neked pont most van? Amúgy itt tudok venni egyet, ha elhasználnám menet közben. Szerintem ez azért van. Tehát, hogyha menet közben elhasználom, akkor tudok venni egy újraélesztőkövet. Jó, oké. Csak meg tudom játszani ezzel a játékkal is, így szép lassan. Szóval épp most nincsen előfizum. De majd... Hamarosan...
Szerintem lesz. Hát a január közepe körül. Mert hogy azon van most itt, ugye a Eurosport, és január közepén már kezdődik a Ausztrál Open tenisz, meg ugye kerékpár versenyek is lesznek már, úgyhogy lesz majd, csak most éppen nincs. Meg most Paramount Plus-on van. Most néztük meg a... egyébként már másodszor a 1883 című sorozatot. Hát, ha kell valami, ami levesz az életről, az egy remek sorozat. Ilyen napokig mély depresszióban voltam. Ez mi a... Na jó. Kicsi dodge volt a... Amúgy a Yellowstone sorozatnak a világába játszódik. A Yellowstone még nem láttam, azt akarom most majd elkezdeni nézni. Csak előbb meg akarom nézni az Arcane-t. Ugye annak is kijött a második évada. Csak előről kell néznem az elsőt, mert már vannak azért hiányosságok. Úgyhogy most először az Arcane, aztán lehet, hogy elkezdtem a Yellowstone-t. De mondom, ez a 1883 tényleg nagyon jó minőségi cucc, nagyon szép. Maga, ahogy kinéz, meg az egész kameramunka, meg maga a sztori is. Nagyon, nagyon szép történet. Young Sheldon-t. Azt én is nézem most. Hát egy ilyet nyomhatunk. Ez ártani nem árt. Megmondom őszintén, hogy nekem a Young Sheldon... Young Sheldonban a legkevésbé Sheldon tetszik. A többi karaktere szerintem nagyon jó. Lehet rajtuk röhögni. De ja, mondjuk nekem a... agymenőkbe is Sheldon karaktere tetszett a legkevésbé. Lehet, hogy ez egy ilyen unpopular opinion, de ettől én ezt még felvállalom. Hát, hogy jobb a Big Bang Theory. A Big Bang Theory-val az a bajom, hogy nagyon nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy másikat baszogassák. Meg úgymond a hiányosságait vegyék elő. Ez túl sok van már benne szerintem ebből. Ez
Left side, incoming! De jó, nyilván megvan a maga stílus a Big Bang Theory-nak, tehát nincs ezzel gond. De mondom, ott is a legtöbb karakter az oké is, de valahogy nekem Sheldon nekem már túl sok. Tehát azt mondom, mert van, amikor tényleg vicces, meg beszól jókat, de nekem már néha egy kicsit túlzás. Sajtod, én nem tudom, nekem ez most, én ezt most nem tudom, hogy mi. Mi ez? Kivettünk egy erős bárdot, de nem volt más. Na és akkor a kiválasztott. Here's the one Valhalla singled out for you. Azért működnek a fejlesztések. Ezt nem lehet mondani. Jó, na hogy állunk? Hát... nem maxos a HP. Momentumváltás. Jó, van itt bármi egyéb? Nincs. Megnézzük a bost. Értem, Sejtadrim. Hát... nyilván sok spin-off készül, mert sikeres. Akkor itt most tudok venni még egyet. Nem fogok, csak... föltöltjük a HP-t.
Kérdés, hogy a bossra ez milyen hatással van. Mert hogyha közbe üt... Egy egyet nyomunk. Aha, meg frost damage-et is ad. Ja, azt már úgyse tudjuk fejleszteni, akkor mindegy. Oké, okay. Hát meg akkor... Ja, ez maxos. Ja, akkor lehet, hogy más nincs is. Nincs. Akkor mehetünk. Na nézzük, ki lesz. Meghalt. Jó, és akkor... Na mi van itt? Oké, eddig rendben van. Akkor most már eddig viszonylag könnyen el tudunk is. És akkor megint itt vagyunk, izé. Mit keresünk Maspelheimben? Lootolunk.
Még lehetett valami is venni. Awesome. Oké, viszont szerintem itt most megállunk, mert még szerintem a következő fázishoz gyengék vagyunk. És innen folytatjuk majd csütörtökön. Ja, hát pörög, úgyhogy jól néz ki. De ahogy mondtam, csütörtökön folytatjuk. Aztán majd fejleszgetünk meg ilyesmi.